Mehet. De fejbe, fejbe. Fejbe, fejbe. Jaj, annyira kell. Én jó volt. Üssed. Ez már... Au. Igen. Üssed be. Üssed. Kelj már föl! Üssed már. Takarózz már, megfázol. Mondom, takarózz már be. Mi csapkodod? Jaj, búzik szívesítettek. Aha. Bocs. Bocs, nem kellett volna. Nek ne állna aludni. Micsoda? Takarózz már be, megfázol. Így jó. Kicsi a rakás, gyere Ákos! Persze rámegy. Na, igen, nyomd! Tele már! Valami üzenet az jövőnek. Már meggyőzlek én, menjem. Megjövőzlek én. Na. Na nem festettünk ki, nyugi. Hogy? Aha, tudom. A párnál nem kell.